Hogyan hatnak az ízületi gyulladás csökkentő krémek? Az elménken keresztül, amennyiben hiszünk benne. Elkészül a gyógyszergyárakban a krém, aztán tegyük fel, hogy a WHO szigorú ellenőrzésétől tartva valóban belekerül a gyártás során a csomagoláson feltüntetett 1% extrém magas dózist alkalmazva pedig 5% hatóanyagtartalom, mert ezek a krémek ilyen hatóanyagtartalommal bírnak. Tehát van egy krémünk, aminek extrém magas 5% hatóanyag tartalma van. Ezt a krémet felvisszük az érintett területre, ahol egy mérhetetlenül vékony filmréteget fog képezni. Ennek a mérhetetlenül vékony filmrétegnek, ha tisztán vennénk a hatóanyag tartalmát az 5%-ával, akkor a még mérhetetlenebb 1/20 részével találkoznánk. De nem vehetjük tisztán, mert keveredve van a 95% hordozó anyagtartalommal. Most képzeljük el, hogy ebből a mérhetetlen vékony filmrétegből a még mérhetetlenebb mennyiségű hatóanyag tartalom, ami már eleve keveredve van a 95% hordozóanyag tartalommal, bediffundál a bőr hámsejtjeibe, átverekszi magát a felhámon, az írhán, a bőr alatti zsírszöveten és egyéb kötőszöveteken, az izomzaton, az inokon, beverekszi magát az ízületi tokba, majd ott kifejti a hatását úgy, hogy mindeközben a vér és nyirokkeringés nem viszi el jó messze a célterülettől. Na kérem szépen, számomra ez teljes mértékben elképzelhetetlen, pedig nem is az 1%-os krémről beszéltem, hanem az 5%-osról. És teljesen mindegy, hogy mennyire sovány vagy kövér valaki. Persze, ha kövér, akkor még egy valódi zsírgáttal, vagy védőfallal, vagy szalonnafallal is számolnunk kell. Hát ezért mondtam, hogy csak annak használ, aki hisz benne. És persze annak, aki gyártja, illetve forgalmazza, főleg azoknak. Hát ezen tények ismeretében nyugodtan állíthatom, ha megfelelő mértékű önszuggesztiós képességgel rendelkezünk, viszont mindenképpen valamilyen matéria használatával kell segítenünk ezt a képességünknek, ennek a képességünknek az érvényesülését, akkor akár tepsizsírt is kenhetünk magunkra, ugyanolyan hatásos lesz, mint a patikában kapható gyógyhatású kencék. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!